Tavaly év végén, amikor a társadalmi elégedetlenség az emberek háromnegyedét érte el, akkor nem volt észszerűtlen azt gondolni sokak számára, hogy a Fidesz már megverte saját magát. Ezúttal minden jel szerint a baloldal pártjai verik meg önmagukat, mondják ezt sokan, és a Fidesz él is a lehetőséggel, és érdemben javítja folyamatosan a pozícióit. Vendégem Lendvai Ildikó, az MSZP volt elnöke, egykori frakcióvezető, és Kovács László, az MSZP másik volt elnöke, egykori külügyminiszter. Jó estét kívánok! Mennyivel értenek ezzel egyet? Egyébként ez a Suverén.hu egyik elemzésében volt, hogy még tavaly azt lehetett gondolni, hogy a kormány már lefele megy, erősítette a pozícióit, és a baloldal elindult lefelé a lejtőn. És eszembe jutott egy dátum, 93. 93-ban, már egy év se volt hátra a választásokig, a Fidesz valami elképesztő arányban vezette a közvéleménykutatásokat, és már fideszes politikus fiatalember mondta nekem, hogy ő lesz Magyarország történetének a legfiatalabb honvédelmi minisztere. Én meg azt javasoltam neki, hogy fejezze be a diplomamunkáját, mert hát, ha mégse így sikerül, és éppen, hogy bejutott a Fidesz a parlamentbe, na most nem hiszem, hogy ilyen a helyzet, de azért még mindig nem lehet készpénznek menni a Fidesz győzelmét. Mi a párhuzam, és mi a nagyon nagy különbség a között a helyzet között, amit mondott, és a mostani helyzet között? Hát azt hiszem, hogy egy különbség mindenképpen van. A korábbi esetekre mindig igaz volt, hogy tényleg általában a kormány buktatja meg önmagát. Annyiban most, ha nem is a baljóslat realitása miatt, de igazat adok az idézetnek, hogy ez az a kivételes helyzet, hogy az ellenzék is elronthatja. Tehát, hogy bizony előfordulhat, látjuk ennek jeleit, hogy van kormányváltó hangulat, de a kormányváltó erő vagy nem áll össze, vagy nem elég markáns ahhoz, hogy az élére álljon. Most ezek nem a mi heteink voltak, ez az elmúlt egy-két hét, de én bízom benne Lacihoz hasonlóan, hogy ez egy átmeneti történet, és végül mégiscsak leszünk elég ügyesek és tehetségesek azok, mi itt a demokratikus ellenzékben, ahhoz, hogy hát amit akarnak az emberek, azt sikerüljön valóra váltani. Hát mi az ördögre lenne való egy párt, hanem arra, hogy a választói akaratát beteljesítse. El is ronthatja, de remélem mi nem fogjuk. Október 23-a sokak szerint demonstrálta azt, hogy Gyurcsány Ferencet miért kockázatos kihagyni egy együttműködésből, és ugyanakkor úgy egyszerre ezzel a kijelentéssel demonstrálta azt is, hogy miért nem szabad őt bevenni egy együttműködésbe. Mi értelme volt ennek az október 23-ai állítólagos összefogásnak? Hát az volt az értelme, hogy ugye, és ha a különbségeket nézzük, akkor 94-ben kétfordulós választási rendszer volt, és azóta mindig, most lesz először egyfordulós, és ez egy egész más helyzet, mert ez a megosztott, legalábbis most politikai értelemben mindenképpen megosztott több pólusú mondjuk így ellenzéknek azt a feladatot adja, hogy már a választás előtt össze kell fogni, létre kell hozni legalábbis így elméletileg a koalíciós együttműködést, mert különben, ha egy választási körzetbe három vagy négy ellenzéki képviselőjelölt indul szemben egy fideszessel, akkor a fideszes szinte biztos, hogy nyerni fog, mert meg fog oszlani az ellenzéki képviselőkre leadott szavazatok. Tehát ilyen szempontból fontos volt demonstrálni azt, hogy ezek a politikai erők, hát volt köztük ugye igen komoly erőt képviselő párt, a Szocialista Párt, volt most bontakozó az Együtt és a Párbeszéd Magyarországért, egy ilyen szövetség, illetve most jelölt állító szervezet, azt hiszem ez most a hivatalos nevük, és ott volt a Demokratikus Koalíció, de ott voltak rég liberális vezetők, ugye két volt SZDSZ pártelnök, Fodor Gábor és Kunce Gábor, és ott volt egy szintén egy SZDSZ-es prominens hölgypolitikus is, tehát még a másik nem is képviselő volt. Az, hogy ők fölállnak és elmondják a kormányváltás szükségességét, ez azt jelenti, hogy aki kormányváltást szeretne, az ezekkel az erőkkel kell, hogy együtt érezzen, és ezekre kell, hogy szavazzon. Ez nem jelentette azt, én nem hittem azt, hogy itt most létrejön valami formális koalíció. Gondolkoztam azon egyébként, mert az ember eljátszik egy gondolattal, én is beszéltem már ellenséges környezetben és ellenséges hallgatóság előtt, hogy mit csináltam volna egy ilyen helyzetben, hogyha elkezdik mondani, hogy összefogást, mert végül is nem azt mondták, hogy ugye, amit a futballpályán szoktak mondani, valami durvaságot, tehát összefogás egy szép szó. Valami ilyesmit gondolattal játszottam, hogy azt mondtam, hogy
barátaim, összefogást akartok? Nyilván jött volna a harsogó, igen, én is azért vagyok itt. És ha adtok 10 percet, elmondom, hogy kivel akarok összefogni, és milyen célból. Én azt hiszem, akkor elcsendesedtek volna, és talán még a végén lehetett volna egy ilyen kis színpadi sót is, hogy jöjjön föl minden szónok, aztán fogjuk meg egymás kezét. Tudom, hogy ez teátrális, de egy ilyen helyzetben néha egy teátrális megoldása megoldás. Még maradva? Igen? Nem, csak annyit szerettem volna hozzátenni ezzel egyetértve, hogy október 23-a számunkra egy kudarc volt, pont. De érdemes azt is tovább gondolni, hogy emögött a kudarc mögött, ami helyrehozható, főleg ha nem egymásra mutogatunk, hogy ki volt a hibás, van egy másik fél kudarc is, amit szintén helyre lehet hozni. Az nyilvánvaló, hogy mi nagyon örültünk a két szervezet, az MSZP és az Együtt 2014 összefogásának, én máig örülök neki, és nagy híve is vagyok, tudom, hogy Laci is, de nem hozta meg azt a katarzist, azt a felszabadító és újabb választókat vonzó élményt, amit reméltünk tőle. Talán nem csak azért, mert nem elég széles, ezen lehet gondolkodni, ez a kérdés nyilván egy kérdés, vagy nem elég mély, hanem azért is, mert nem használtuk ki minden előnyét. Nem mutogattuk egymást és a programokat például közösen. Milyen előnyét? Egyszerűen arra gondolok, hogy miután megkötöttük a szövetséget, hála jó Istennek, utána mindkét párt el volt foglalva a maga személyi ügyeivel. Nem érthetetlenül nekünk listát kellett állítani az Együttnek, meg megkeresni. Ezek konkrét stratégiai kérdések, ezek az önök a részletekben van. De a közvélemény mégse azt látta, hogy ez a két párt, vagy a két vezető kéz a kézben mostantól elmondja, hogy mit is akarnak. Hagytunk egy hiányt. Ez is részes az elégedetlenségben, ezt be lehet pótolni. És amit a közvélemény folyamatosan lát, az a Gyurcsány Ferenc és DK-val való viszony problematikája. Kíváncsi vagyok, hogy önök szerint mi a fő probléma. Stratégiai kérdés, soha senki nem mondja ezt ki igazán. Az, hogy ő több szavazatot visz, mint hoz, állítólag, vagy egy morális, politikai, tartalmi kérdés, összöd és az ő kormányzásának az öröksége, amelynek önök is részesei voltak. Melyik a tőle való távolságtartásnak a lényege? Egyébként tényleg ez a véleményben ez a két nézet van jelen. Az egyik, hogy hát azért ő sok szavazatot hozhat, az ellenér meg, hogy és még többet taszíthat el. Mert egy ellentmondásos személyiség. Ellentmondásos személyiség. A Fidesz olyan hihetetlenül jól felépett, aljas értelemben jól felépített karaktergyilkosságot folytatott vele szembe, hogy tényleg a végén már talán a második világháború kirommantásáért is őt tartották felelősnek. Ez igaz. Tehát de ez már tény. Ez a baj vele? Ez, vagy a tartalom? Hát tulajdonképpen itt nem lehet megkülönböztetni a két dolgot egymástól. Az kétségtelen, hogy... A karaktergyilkosságot és a kormányzást? Nem. A karaktergyilkosság ellen nem tudom, mi az orvosság, mert a legmakulátlanabb embert is le lehet karaktergyilkolni, hát olyasmiket lehet ráfogni, aztán majd kiderül, és hát nézze meg például a Magyar Nemzet, vagy talán a Magyar Hírlap is hány pert vesztett el, amikor megrágalmazott valakit, és lett ennek valami hatása, sebbé. Hát kifizették a büntetést, az kész. Sokkal könnyebb valakire valami dolgot ráhúzni, mint az illetőnek ezt lemosni, ugye. Ezt én is végigéltem néhány esetben, amikor olyasmit adtak a számba, amit nem mondtam. És volt egyszer olyan szerencsém, hogy egy parlamenti jegyzőkönyvvel tudtam bizonyítani a mostani kormánypárti szónoknak, hogy mondom, mutasd meg már nekem ezt a mondatot, itt van a jegyzőkönyv, és pirosló füllel állt, és azt mondja, hogy hát ő szinte hallja a fülébe, hogy én ezt mondtam. Azt mondtam, hogy igen, ez az igazi propaganda. Volt egy nagyon rossz emlékű propaganda minisztere egy nagy országnak, aki azt mondta, addig kell hazudni, míg mi maguk is el nem hisszük, a Fidesz így működik. Ebben teljesen igaza van, de azért október 23-a jelentősen változtatott sok szempontból azóta az addig lévő helyzeten. Egyrészt létezik-e még vele összefogás október 23-a után? Másrészt van egy olyan jelenség, amit most az jobboldal összött 2.0-nak hív, a korábbi pártpénzekkel kapcsolatos legújabb nyilatkozat. Erről is szerettem volna önöket kérdezni. Azt mondanám, és most a végkövetkeztetést mondom előbb, aztán majd később, hogy is látjuk, vagy mi is a baj, mi a kérdőjel, csak a személyen és a DK-val. Tudom, igyekszem röviden mondani előbb a végkonzekvenciát.
olyan helyzetet nem állíthatunk elő, és ez közös felelősség, nem csak az MSZP és az Együtt Él, hanem nagy mértékben a DK is, tehát olyan helyzetet nem állíthatunk elő, hogy jelöltjeink nyerhető körzetekben egymással szemben induljanak. Mert akkor éppen a választói akaratnak mondunk ellent, azért nem lesz kormányváltás, mert különböző kormányváltásra szavazó választóink egymást oltják ki, hogy milyen módon érjük ezt el, hogy nyerhető körzetben csak egy demokratikus jelölt maradjon, arra sok technika van. Lehet úgy is, hogy egyszerűen a körzetek szintjén megállapodni, hogy ki hol lép vissza, vagy ki hol nem indít, és lehetnek nyilván mélyebb szövetségek is. Hogy föl lehet-e vállalni a mélyebb szövetséget, vagy Isten ments, én abban egy kérdést látok, ez egy legitim politikai kérdés, többet hozzá, mint amennyit visz. Tehát én az első kérdést látom valódi kérdésnek, ezt meg szabad kérdezni, ez nem sértő. Ezt nyilván lehet mérni, erre vannak válaszok. De még ha az a válasz is, hogy nagyon sokat visz, épp amiatt a karaktergyilkosság miatt, ami hát egy létező konzekvenciákkal járó valami, akkor is a körzetek szintjén meg kell csinálnunk, ami mindenképpen feladat. Hogy ki mit mondott október 23-án, ki hekkelt és ki nem hekkelt, ehhez képest nem másodrangú, hanem kétszázadrangú kérdés. Az a egy választó dolog, hogy a fontos, meg az ő akarata. Az egyik a ki hekkelt, ki nem hekkelt, a másik a ki hamisított és ki nem hamisított, ami ugye szintén október 23-a óta történt. Szabadság online-on jelent meg ugye a legfrissebb információ a videóhamisítási ügyben, hogy a poligráfos hazugságvizsgálat szerint a szocialista Király György mondott igazat, a vizsgálat szerint, amiből logikusan az következne, hogy a DK-s Körös Gusztáv nem mondott igazat. Ön szerint milyen következményeket kell ebből levonnia, akár politikusoknak? Kezdem én most a változatosság kedvéért, ha már így szépen rám nézett. Nézze, eddig is sejtettük, de most bebizonyosodott, hogy a szocialista párt ebben a történetben balek volt, becsapott, óvatlan, hülye, minden csúnya szót lehet mondani, de nem csaló. Más dolog becsapottnak lenni, áldozatnak, és más dolog csaló gonosztevőnek. Áldozat és amatőr is, és áldozat is. És itt egyetlen mondatot akkor még kell hozzátenni, mert eddig, amíg nem lehetett tudni, hogy milyen gyanúban vagyunk, ez talán nem volt elmondható. Azt kell mondani, hogy bocsánat. Bocsánat, kedves választónk és drukkerünk, hogy a balegségünkkel keserűséget, dühöt, indulatot, csalódást okoztunk neked. Sajnáljuk. A politikai következményeket és mindenki levonta. És bocsánat, HVG is, akit a megásott verembe magunkkal húztuk. Vigyázni fogunk, a lábunk elé fogunk jobban nézni, mert ami a kezünkben van, az a választóink sorsa, az egy értékes és törékeny dolog. És egyébként a balegságra, a balfátlanságra lehet bocsánatot kérni, az aljasságra, a csalásra azért nem lehet bocsánatot kérni. Tehát ez fontos. Egyébként egy apró megfigyelést azért hagyosszak meg a nézőkkel. Amikor megnéztem az interneten ezt a videót, ordított róla, hogy ez egy megrendezett dolog. Ez mindenkinek, aki látott hát, már ha videót. Valaki, ha valaki le akarja leplezni a Fidesz szavazatvásárlását, ugye állítólag úgy néz ki, hogy ez volt a cél, az beül és egy nyitott kamerával így belefényképezi az egészet, mert hogy nem rejtett kamera volt, az látszott a felvételen. Na most hát milyen az a társaság, amely megengedi, hogy ezt az egész szöveget és képbe, hangba fölvegyék, akkor azt gondolom, hogy ennek a célja nem a Fidesz leleplezése volt, hanem valami más célja volt, mondjuk egy csapdaállítás. Ahogy mondta, a hazugság és csalás az más, mint az amatőrség. Ugyanakkor a politikai következmények levonásának a sora az eddigi lemondásokkal ön szerint kielégítő, vagy volna még kinek vele török lesz? Mivel nem ismerem a részleteket, ezért azt mondom, hogy amit eddig láttunk, az, hogy Déri Balázs kommunikációs igazgató, aki átadta ezt a videót a HVG főszerkesztőjének, mégpedig úgy, hogy valószínűleg nem nézte meg, hanem továbbadta. A HVG főszerkesztő átvette, és valószínűleg ő se nézte meg, és úgy hozták nyilvánosságra. Hát ez a dilettantizmus. Hogy most volt-e más, aki még valamilyen módon érintett. Ők ketten érintettek voltak, és azt gondolom, hogy nagyon helyesen tették, amit tettek, hogy nem húzták, halasztották, nem kezdtek magyarázkodni, hanem azt mondták, igen, hibáztam, lemondok. Mert ez az egyetlen, amit a csalásra
ez se orvosság, de egy tévedésre, egy hibára ez megoldás, hogy valaki levonja a következtetést és távozik. Nem tudom, hogy van-e még valaki, mert nem ismerem a történetnek az összes szálát, ugye csak ezt a rengeteg egymásnak ellentmondó nyilatkozatot, de hát azt hiszem, hogy nagyjából már látjuk, hogy mi a vége. Ha ön döntési helyzetben lenne, most mit csinálna ezen a ponton? Az egyik az, amit magának mondtam, hogy elnézést kérnék hivatalosan is a hülyeségünkért, de hozzátenném azt is, teszem is, hogy ez egy tanúság. Óvatosabbak leszünk, a vészjelző készülékeinket hangosabbra állítjuk. Ehhez képest, hogy aki becsapott volt, az mennyire volt hibás abban, hogy becsapták, hogy lehetett volna-e okosabb, ezt én innen ettől a széktől és asztaltól nem tudom megítélni. Nem tudom, hogy beleestem volna ebbe a csapdába. Most könnyen úgy gondolom, hogy ó, dehogy az én rutinommal soha. De bizony más csapdákba én is beleestem. A lényeg az, hogy soha többet, hogy éberség, mert ahogy mondtam, ami a kezünkben van, az a választóink sorsa. Hülyékre nem akarják bízni, az ígéret tehát annyi, hogy nem leszünk hülyék. Itt elhangzott egy markáns bocsánatkérés most ebben a műsorban. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Viszontlátásra jövő héten is szabad szemmel, jövő vasárnap várom önöket, és két hét múlva Mészáros Antónia. Viszontlátásra, jó estét kívánok!